Üdvözöllek a csatornámon, örülök, hogy újra itt vagy. A mai napon a magánhangszó harmóniáról fogunk beszélni. Ez egy nagyon fontos témakör a magyar nyelvtanban, hiszen ez az alapja például a szavak ragozásának, illetve toldalékolásának is. Figyelj csak! A hangrend, a magánhangzók és a szavak típusai. A magyar magánhangzók: A, A, E, É, I, I, O, Ó, Ö, Ő, U, U, Ü, Ü. A magyar magánhangzókat két csoportra oszthatjuk: magas és mély magánhangzók. Mély magánhangzók: A, A, O, Ó, U, U. Memoriter, autó. Magas magánhangzók: E, É, I, I, Ö, Ő, Ü, Ü. Memoriter, teniszütő. A szavaknak magánhangzóik alapján három típusuk van: magas, mély, vegyes hangrendű szavak. A magas hangrendű szavak csak magas magánhangzókat tartalmaznak. 50. Fehér, üveg. A mély hangrendű szavak csak mély magánhangzókat tartalmaznak. Pohár, olvas, lassú. A vegyes hangrendű szavak magas és mély magánhangzókat is tartalmaznak. Zsiráf, matematika, elefánt. Gyakorlás. Magas, mély vagy vegyes hangrendű szó. Játék. Matematika. Zongora. Iskola. Szoba. Szendvics. Bőrönd. Zsiráf. Kenyér. Villamos. Autó. Fehér.
Tanuld meg az alábbi szavakat. Szótár. Telefon. Lámpa. Kávé. Szemüveg. Szék. Virág. Papír. Egér. Szótár. Telefon. Lámpa. Kávé. Szemüveg. Szék. Virág. Papír. Egér. Magas, mély vagy vegyes hangrendű szó. Szemüveg. Telefon. Lámpa. Kávé. Szék. Szótár. Egér. Papír. Virág. Ugye nem is volt olyan nehéz ez a mai témakör sem. Remélem, hogy a sok-sok példa és gyakorlás után teljesen érthetővé vált a magyar magánhangzó harmónia lényege. Ha tetszett a mai óra, akkor kérlek lájkold és oszd meg ezt a videót. Mi pedig találkozzunk legközelebb is. Szia!